Sziasztok srácok, és itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban ezt már máshogy csináltak, úgyhogy ez nem teljesen eredeti ötlet, sőt, nem, egészen nem saját ötlet, de ebben a mai videóban meg fogjuk nézni, mit kéne másképp csinálnom a nagyobb videósoktól, ellesvén, hogy mit kéne másképp csinálnom, hogy többen legyünk csatornán, úgyhogy ezt annyira vártam, hogy kimondjam. Jöjjön az intro! Srácok, mivel még ilyen kis nebuló vagyok, és nem tudom megoldani, hogy fészek legyen, úgyhogy így fogjuk ezt az elveszkedést nézni. Nem promóciós videó, csak a reklámok. Hát igen, nagyon megkávézzatok, úgyhogy gyerekek vagytok. Abban a pillanatban a madristák. Liverpool-Madrid meccs mennyi is lett? Ja, akarom venni. Jó, bet. Akkor ezt most... Várjátok. Mindjárt lesz kép. Nyugi. Emberek! Jó van. Szerintem begyakoroltam. Figyeljetek a profizmust. Álljál meg. Igen. Úgy. Na. Bocsánat, hogy ott megy. De be kellett venni. Fú, gyerekek, ez nagyon jó lesz. Nem tudom, hogy nézhettek, úgyhogy... Iratkozzatok föl! Yes! Jó volt? Plusz 200 000 feliratkozó. Ó, basszus. Akarom mondani a fenébe. Igen. Következő egyik kedvencem, kitől loptuk ezt az ötletet, aki nem más, mint Nessai. Bocsánat, hogy így szenvedek, de itt rákerestem a saját videóra, Legolászóra kerestek, mert azt még nem adja ki. Nessai videók, azokat szeretjük. Iratkozzatok fel Nessaira, azt mindenki szereti. Igen, az jó. Hát mit nézzünk? Nézzünk színözönt. Jó zene. Szeretem Nessait. Egyébként, igen, rá is legyetek feliratkozva. Igen, vágás, az jó. Figyelj, a profizmus, itt lesz egy kis csönd. Halljátok? Yeah. Mit jelent az, hogy nemezis? Az érintett erősebb fél kinyilatkoztatása a méltó büntetés mértékét illetően. Az érintett fél jelen esetben egy szadista állat. Épp. Na, ugye a játék lényege, hogyha valaki nem hallott volna... Na, szerintem ez is megvan. Már néztem Nessait. Na, hello, pingvinek! És ebben a mai videóban hello nébrözni fogunk, mert most jobb nem jutott eszembe. A kis mocskos bácsi a szomszédba. Vagy Babatunde endidizünk, ugye FIFA-ba. Nessai Shop. M betű. Igen.
Szerintem ezt is elsajátítottuk. Haladjunk tovább. Na srácok, nem értem, miért elindítottam meg a felvételt, de most nem is ez a lényeg. Látjátok, hol vagyunk, ide is eljutottunk. Neki több feliratkozója van. Hogyha annyi lesz, mint neki, 4K, akkor nem fogom ezt. Készüljetek a csodálatra. Állítsd meg! Elnézést kérek. Gorkásunk tovább. Ennyi nem elég nekem. Jaj, hát ez már halak sigérő. Később lesz. Menjél már innen. Akármi a neved. Ja, hát igen, ezt is megcsináljam ezt. Hogy lesz 1000 vagy 100 feliratkozó. Én ezt, ami ebben a sorban van. Bocsánat. Én ezt meg fogom csinálni. Esküszöm nektek. Opa! Húha! Húha! Egyet! Húha! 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 Rá is legyetek feliratkozva. Fiúk. Jó, ennyi elég volt. Ez alá kell a zenét vágni, de na, mivel nem látszódok, így fogok térbelbe. Hogy csinálta? Közben háttérbe menjen már. Profi. Ez a végére kellett volna. Nagyon jó. Bravo. Hány percnél? 6! Jó. Akkor srácok, jön az utolsó. Aki tippeljetek meg. Ja. Alexigert most ki fogjuk hagyni. Gratulálok az 1 millióhoz. Ott is van, abban a pillanatban Barni. Nincs ilyen osztálytársam, de... Ja, na akkor... Nem akarunk. Itt rányomunk a profilra. Egyfelé 862 000. Uha. Na, de keressünk valami nagyon jót. Ez nagyon jó lesz. 4K megtekintés. Nem, mert soha reklám. Biztos, hogy nem. Ennyi reklámot azért nem nézünk. Egy Barnihoz. Fenn ne értsétek, nagyon tisztelem ezeket a videósokat, amíg itt lemegy a reklám. Tőlük jött az iklet, de Messzájt szeretem én a legjobban. Meg a Freestyle FC-t. De az összeset tiszteljétek meg azzal, az a 3 ember, aki néz be engem. Osztálytársaim, sziasztok! Azoknak. Ki magyarul érzékeny. Hoppá! Szinte fogy. Jó, ez is megvan. No, srácok, és ebben a mai videóban csináljunk Nutellát! Ő is így csinálta. Nagyon nagy lesz a különbség a kettő között. Az egyik ügyetlen, a másik jó. Iratkozzatok föl, srácok! Ez a videó ennyi is lett volna. Remélem tetszett, és tanultatok tőlem, és remélem én is tanultam. Én, amit ígértem a videó közben, azt be fogom tartani. És ne felejtjetek el feliratkozni, mert csak a feliratkozók között fogom kisorsolni a nyereményt. Úgyhogy, srácok, nagyon köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok! Basszus, ez sem jött össze. Sziasztok!